Oké, megy a felvétel. Jaj. Ugyan mert Vikám. Hozol egy tálca. Kicsi nem volt felvételt is. Para passar. Mit volt fel? Miért látod? Gyere, menjünk. Gyere, ügyesen. A másikon ül, tök nem látszik a szépséget. Tényleg ott Robivel. Ott egy ülőjáratot. Hogy legkicsit, ha megcsináljuk már a létezést. Ami? Na, jó az annak. Mi? Mi nincsen lánc. Jó. Mit akasztak föl? Azon nem akasztani szívesen. Onnan van? Nem olyan családból szállunk. Az én is akasztanak. Azért beszálltam akkor a Szamarádnál, nem a alapjára. Tényleg kimondtukat van benzinvezeték? Nem, lecsúsztak az alapjára, de azt már kicsit. Szép jó napot kívánok minden kedves utasunknak a BKV ZRT Óbuda divízió bemutató körutazásán. És engedjék meg nekem, hogy az év legszebb napján külön köszöntsem az édesanyánkat. A fővárosi közösségi közlekedés utasforgalmának növekedése, valamint a Budapest északi térségének gazdaságosabb autóbusz ellátása érdekében 1965-ben az akkori fővárosi tanács úgy döntött, hogy a BKV 5. garázsaként megépíti az Óbuda autóbuszgarást. Ennek az átadása 1970. januárjában történt meg. Az akkori járműparkot az Ikarus 620, valamint az Ikarus 180-as típus családból állították össze. Jelenleg a garázsban 4 autótípus található, az Ikarus 260, 280, illetve a Mercedes Citaro és Volvo típusok. A főcsarnokba érkeztünk, ez a főműhely, ahol 19 állásos akna áll a szerelők rendelkezésére a javításhoz. Bal oldalon pedig látnak 2 darab aknát, ahol a gyorsszervíz, olajcsere, 609-es, igen. írzás és egyéb apróbb munkálatokat végzik el. Jobb oldalon pedig, ahol a kis fehér buszt látják, ott pedig a fékrad található. A műhelyből kihaladva bal oldalt 2 nagy szürke ajtót látnak. Az egyik a fényezőműhely, a másik pedig a tanműhely, ahol a nálunk tanuló fiatalok sajátíthatják el a szakma rejtelmeit, illetve szépségeit. Épületeket elhagyva a tárolótérre érkeztünk, ahol típusonként külön sorokban tárolják este, illetve napközben a gépjárműveket. Most jelenleg tesztvezetés folyik rajta, aki kedvet érez a tesztvezetéshez, az külön regisztráció ellenében részt vehet és kipróbálhatja az Ikaruszok egyes típusait. Oldalon látnak egy téglaépületet, ez egy 4 állásos vizsgálóállomás, melynek a feladata
hogy minden áldott nap, minden gépjármű, amely a forgalomban részt vett, csak ezen a épületen keresztül juthat be a telephelyre, ugyanis itt átvizsgálják, főleg a biztonsági berendezéseket, fék, kormánymű, stb. Illetve a folyadék utántörtések is itt történnek meg, fagyálló, olaj utántörtés, stb. A gépjárművezetők este beérkezéskor egy úgynevezett javítókönyvbe beírják a észlelt hibákat, és a vizsgálón pedig szakképzett szakemberek átvizsgálják a gépjárművet, és az összesített hiba után döntik el, hogy milyen javításra kerül sor. Az javítást azt éjszaka a legelőször áthaladó főműhelyben végzik el. A vizsgáló után az autóbuszokat a bal oldalon látható mosóba viszik, ahol a külső-belső mosás történik meg. A mosás után pedig a bal oldalt látható, most a fehér sátor eltakarja, de egy 4 kútfejes töltőállomás van, ahol az autóbuszokat megtankolják, és innen viszik utána a műhelyekbe, legyen az fényezőműhely, lakatos műhely, vagy bármelyik műhely. Visszaérkeztünk a főjavító csarnokba. Ennek a mostani jelentősége, illetve aktualitása a bal oldalon látható 2 darab Ikarus, amelyet ha úgymond jól megnéznek, sajnos utoljára láthatnak, mert ebben a hónapban kivonják a forgalomból, és több már a főváros tömegközlekedésében nem vesz részt. Szeretném megköszönni az egykori és jelenlegi dolgozók nevében, hogy ennyi éven át hűséges társaink voltak. Sajnos csak azt tudom mondani, hogy Oszlát Ikarus. A műhelyből kiérve, és ahonnan el is indultunk, az úgynevezett kisudvarra érkeztünk. Ez a kisudvar a javításra váró gépjárműveknek határolására szolgál, és innen hordják folyamatosan a műhelyekbe az autóbuszokat javítani. Nagyon szépen köszönöm, hogy megtiszteltek látogatásukkal, további kellemes időtöltést is kívánok, viszontlátásra!